Jó reggelt kívánok mindenkinek! Itt péntek reggel az eredményes élettalálkozón. Akik itt vagyunk a helyszínen, és akik néztek és hallgattok bennünket határainkon belül és kívül, és tudunk rólatok, szeretünk benneteket. Tomi a Szlovákiában, ott a gyárnak az alaksorában, csak szeretünk és tud, hogy világosságban vagy. És köszönjük, hogy írtál nekünk, még Kanadában Gabriella, és Székely udvarhelyen, Gizike, Jacs és mindenki más. Nagyon fontosak vagytok nekünk, úgy, éppen annyira, mint Istennek, úgyhogy köszönjük az életeteket, és hogy tudhatunk rólatok. Itt van Sanyi, és ennyi a megtiszteltetés, hogy egy nagyon rövid gondolatot megosztanék veletek, de legelőször is imádkozzunk. Az nagyon fontos dolog, egyre inkább látom, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fontos az ima. Drága Úrunk, köszönjük, hogy szólhatunk hozzád, amit imának hívunk. Semmi köze a valláshoz. Semmi köze. Ez az egyetlen dolog, Uram, amit nem lehet feltartóztatni. A tenger mélyéről is meghallod. Te mindenhol ott vagy. És köszönjük, hogy te egy ima meghallgató Isten vagy. És köszönjük, hogy nem teljesítesz minden kérésünket. Annyira köszönjük. Te tudod a legjobban, hogy mi kell nekünk. És add, hogy olyan szívünk legyen, hogy téged keressünk. Téged akarjunk megismerni. Köszönjük, hogy megengedted, hogy az evangéliumot hirdessük más embereknek. Ez a mi küldetésünk. És köszönjük, hogy lehet reményünk a reménytelenségben. Köszönjük, hogy nem kell képmutatásban élnünk. Hogyha valaki megkérdezi, hogy vagy, akkor mondhatom, hogy hát épp nem a legjobban, de van egy reményem, hogy Isten velem van, és kiment a legnagyobb bajomból, és köszönjük, hogy ilyen Isten vagy. Köszönjük. És áldj meg minket ma reggel, aztán az egész napunkat és a hétvégénket, legyél velünk. Köszönjük Jézus a te nevedben. Amen. Nagyon sokan mindig így csodákat követelnek Istentől, és így keresztényként is, hogyha nem akarok képmutató lenni, akkor azt mondhatom, hogy igen, igen, szükségem van bizonyságokra. Nem vagyunk robotok, de hit által éljük az életünket, de nagyon bátorító, amikor látjuk Isten munkáját, amikor megmutatkozik az életünkön. És ha figyelünk, ha szívünk kellően alázatos, akkor észrevesszük ezeket a csodákat. És ezek a csodák, hiszem, hogy megtörténnek olyan emberekkel is, akik nem hívők. Csak ők azt mondják, hogy ez véletlen volt. Vagy csak szerencsém volt. Tudod, mi a szerencse? Igazán én azt gondolom, hogy szerencse nem létezik, legfeljebb a dolgok számunkra kedvező alakulását hívhatjuk ennek. De a szerencse egy véletlen dolog, ami nem tud semmiféle tudatos következményt létrehozni. És csak hogy volt egy csoda az életemben, és ezt most megosztom veletek röviden, hogy Ajkán szolgáltunk pásztor Balázs Kornéllal. Nagyon szeretem őt, Sepsiszentgyörgyi gyülekezetnek a pásztora, jó barátok vagyunk. És ketten szolgáltunk Ajkán, és állati nagy bukta volt. úgy értem, végünk volt. Letaroltak minket, és esélyünk sem volt. És ezt most így a részletekben nem mennék bele, de... Oké. Nem volt dicsőséges. És aztán így magam alatt voltam. Ez csütörtöki nap volt, és rákövetkező szombaton itt kellett egy előadást tartanom, és egy szombat reggel úgy össze-vissza voltam pofozva, hogy nem tudtam, hogy én hogy fogok emberek előtt beszélni, hogy nem vagyok rá képes. És mondom, hát lesz, ami lesz, muszáj eljönnöm, majd valamit, mit tudom én, rögtönzök, vagy nem tudom. És kiléptem az ajtón, és a lépcsőházban, az ajtóval szemben a korláton ült egy kis madár. És így kicsit közelebb mentem, akkor láttam, hogy egy cinke. És hát mondom, biztos nem várja meg, hogy oda megyek. Oda mentem, el se repült. Tudod, nem volt az ideges fejforgatás, ami a madarakra jellemző, csak nyugodtan nézelődött.
És oda nyúltam, és nem repült el, megsimogattam a hasát, aztán a hátát, tudod, meg sem mozdult a madár. Megfogtam így óvatosan, nehogy megnyomjam, és így kivittem, van egy ilyen kis kiugrója a lépcsőháznak, egy erkély, ami a szabad égre nyílik, és rátettem a tenyeremre, és itt mutatom a képet, így most rá tudsz közelíteni? Éva, és akik hallgatják csak és nem tudják megnézni, akkor a képen az van, hogy a madár ül a tenyeremben, mert a telefonommal sikerült egy képet csinálni róla. És hát ez nem jellemző a madarakra, igaz? A cinkékre nagyon félnek az embertől. És aztán még mindig azt gondoltam, hogy beteg a madár, és föl akartam tenni a létrának az egyik fokára, ami a tetőre visz, és a létrafokot átlépte, és visszalépett a tenyerembe. Aztán úgy oldottam meg, hogy két kis lábát így óvatosan rátettem a létrafokra, és ott ült egy darabig. És aztán fogta magát, és hús elrepült nagyon gyorsan. Tudod, mondhatod erre, hogy véletlen volt, de csak tudom, hogy nem. Hogy Isten küldte azt a madarat. És felbátorodtam, és mondtam, köszönöm Uram, köszönöm. Tudod, egy ilyen, amikor hívők vagyunk, akkor jelentőséget tulajdoníthatunk nagyon kicsi dolgoknak, hogy Isten még a legkisebb dolgokban is hatalmas. Hogy ezzel a kis madárral fel tudod bátorítani, és bejöttem, és minden rendben volt. Tudod, és elfelejtettem a bukást, ami igazándiból nem bukás, mert semmi közünk a szolgálathoz, aztán Isten ezt megérteti velünk. Tudod, nincsen, hogy ügyes voltam, vagy hogy jó voltam. Nincs jó szolgálat, meg rossz szolgálat, csak szolgálat van, mert ez Isten szolgálata. Semmi közünk hozzá. Ezért, hogyha elbukunk, tudod, az nem a mi bukásunk. Ha jók vagyunk, az nem a mi dicsőségünk. És jó a kettő között lenni, hogy csak úgysem én vagyok, ha minden jól megy. Ez Isten munkája, és nyugodhatok benne. Tudod, a keresztény életünkben ez egy jó dolog. Oké, de van még egy nagyon rövid gondolatom, és ezt így napokban olvastam, hogy Stephen Hawking, az egyik legnagyobb elméleti fizikus, tudjátok, aki tolószékben van, és beszélni se tud, hanem egy gép generálja a beszédét egy nagyon bonyolult módon. A cikknek az volt a címe, hogy Stephen Hawking megöli Istent az új elméleteivel. És csak azt szeretném üzenni, hogy lekésett Dr. Hawking, tudod, elkésett, mert mi már majdnem 2000 éve megöltük Istent. Tudod, erről már lekésett, kinyírtuk. Tudod, itt volt közöttünk, ennyire közel jött hozzánk, hogy mennyire ostobák tudunk lenni, hogy ez az ember egy tolószékbe van kötve, mert 20 éves korától kezdve egy izomsorvadásban szenved, és a hey Krisztián, szia! És a brilliáns elméjét arra használja, hogy Isten ellen lázad, és egy csomó embert a kárhozatba visz, hogy mennyire dicsőséges lenne, hogyha ez a roncs ember Isten mellett lenne képes kiállni, hogy tudod, hogy milyen közel van a megoldáshoz, és szerintem ő pontosan tudja, hogy mi a helyzet, de csak lázad Isten ellen. Tudod, hogy mekkora reményt adhat nekünk Isten, hogy ezek az emberek mit veszítenek azzal, hogy lemondanak erről, és most halt meg az egyik, Isten egyik legnagyobb ellensége, Christopher Hitchens. Ő egy nagyon-nagyon kemény ateista előadó volt, aki Isten támadta egész életében, és most arra rájött, hogy tévedett. Ja, csak mekkora csapás ez neki. És az az utolsó gondolatom, hogy megfosztják magukat ezek az emberek a reménységtől, Isten erejétől. Ahogy tanulmányozzuk a Bibliát, ahogy hallgatjuk az üzeneteket, ahogy itt vagyunk a gyülekezetben, és beszélgetünk, és bátorodunk, hogy ez mekkora reményt ad nekünk, és erőt, ahogy Isten szól hozzánk a Biblia lapjain, vagy a prédikátoron keresztül. És tudod, Tomi ott a Szlovákiában, ott a gyárban, hogy tudom, hogy azért van, tudjuk, hogy azért van reményed, mert Isten igéjével élsz. És itt van Zsoltárok 119.11-ben. Szívemben rejtettem a te beszédedet, mondja Isten. Hogy rejtsd a szívedbe a beszédemet. Menedékem és pajzsom vagy te, igédben van azért reménységem. Hogy rejtsd a szívedbe Isten igéjét, olvasd a Bibliát, ne azért, mert kötelező, mert azt mondják, hanem mert egy ige
amikor bajban vagy, akkor megmenthet, tudod, reményt adhat, amikor kapsz egy rossz hírt, és azt mondja, hogy sok baja van az igaznak, de valamennyiből kimenti az Úr, tudod, nekem ez segített egyszer, hogy rémült voltam, tudod, és Szent Szellem eszembe jutotta ezt az igét, hogy valamennyi bajodból kimentelek. Hogy ez milyen csodálatos, hogy ragadj meg egy mondatot egy prédikációból, és forgasd a szívedben, amikor Sanyi beszél, tudod, a szívembe rejtek egy mondatot, amikor Pásztor Kende beszél, akkor a szívembe rejtek egy mondatot, figyelj, www.bibliaszó.hu, Pásztor Majoros Kende, kérlek, hogy vedd a fáradtságot az üzenetarchívumba, hallgass bele ennek az embernek az üzenetébe, meg fogsz döbbenni, hétről hétre meglep bennünket azzal a frissességgel, hogy én kérdeztem tőle, hogy csinálod? És mondta, hogy nem tudom, valaki imádkozik értem az üzenetekért. Elképesztő, Pásztor Majoros Kende, hallgass meg az üzeneteit. Komolyan mondom, hogy meg fogsz döbbenni. És tudod, minden üzenetből, ahogy éveken keresztül a szívembe rejtek egy-egy mondatot, ezek az egy mondatok végül egy hatalmas, bátorító, mindent elsöprő, végső üzenetté fognak összeállni a szívedben. És ez az üzenet az, hogy Isten szeret, feltétel nélkül, hogy kegyelmet kaptunk, hogyha elbukunk, akkor van mentségünk, tudod, és nem használjuk fel a kegyelmet arra, hogy szánt szándékkal elbukjunk, de hogyha ha megtörténik, akkor leverjük a port magunkról, és azt mondjuk, Uram, én tévedtem, és neked van igazad, gyönyörködöm a törvényedben, gyönyörködöm, és kérlek, hogy változtass el a te képedre a szívemet, tudod, hogy hadd legyek olyan, mint te, ez a mi reményünk. És nagyszerű, hogy ez meg lehet nekünk. A Biblia több mint 7000 ígéretet tartalmaz, és ez mind a miénk, tudod, ha elfogadjuk. És a múltkor említettem Matrixot, és tényleg ez az utolsó mondat, hogy a Matrixban mondja Mr. Smith, hogy ami elkezdődött, az véget is ér. És ez igaz. Tudod, megszülettünk, és vége lesz az életünknek. Ez a teremtett világ sajátossága, az ok-okozat, a kauzalitás törvénye alapján. De abban a pillanatban, hogy elfogadtuk Jézus Krisztust, Mr. Smith tévedett rajt minket illetően. Ugyanis abban a pillanatban, hogy Szent Szellem beköltözött a testünkbe, és elvegyült a mi szellemünkkel, Istennel egy lényegűvé váltunk, és kiemelt bennünket a teremtett világból. Az ok-okozati törvény megsemmisül a számunkra. Tudod, ami elkezdődött, annak vége is lesz, de nem nekünk. Tudod, elkezdődött az életünk a teremtett világban, és mivel Isten kiemelt bennünket, a Szent Háromságba keresztelt, nekünk nem lesz végünk. Csak a teremtett világra érvényes az ok-okozati törvény, és Isten a valóság végső oka. Úgyhogy halhatatlan lény vagy, már most, hogyha elfogadtad Jézus Krisztust, megváltódnak. Ez a mi ígéretünk, és ez bomba biztos. Tudod, ebben bízhatunk, ez a mi reményünk. Úgyhogy rejtsd a szívedbe Isten igéjét, csak hallgassd az üzeneteket napról napra, minél többet, és mindig egy mondatot rejtsd belőle a szívedbe, és a végén ott lesz a végső üzenet. Tudod, hogy sosincs vége, hogy van egy reményünk. Amen. Sanyi kell. Szép reggelt, sziasztok! Van néhány gondolatom. Nem tudom, hogy ez jó-e vagy rossz, mindjárt kiderül. Az első az, hogy szívesen válaszolnék kérdésekre, illetve szívesen beszélgetnék veletek kérdésekről, ha vannak. Nem szoktak lenni ilyenkor, főleg nem így hirtelen, de egy picit így hagyjátok érlelődni ezt a lehetőséget, én beszélek, és aztán utána visszatérünk rá. Jó, tehát ha van kérdésetek, akkor lehet, hogy most szánhatunk rá egy pár percet. Aztán egy gyors visszajelzés. Sokan írtok nekem e-mailt, és nagyon-nagyon hálás vagyok érte. Nagyon bátorító. Tényleg, ahogy Ernő is megemlékezett néhányatokról. Tényleg csak köszönöm. Ugyanakkor szörnyű bűntudatom van, mert jó néhányan a bátorítás mellett kérdéseket is küldtök.
néha hosszú, összetett kérdéseket egy-másfél oldalban, és ezek ott várakoznak, hogy megválaszoljam őket. És így, aki már egy hónapja vársz legalább a válaszra, már feladtam. Tehát, hogy tényleg ezt csak egy ilyen módszerként mondom, hogy valószínűleg ez nem működik. Tehát, ha kérdezel tőlem e-mailben, akkor, és jön rá a válasz, akkor az egy isteni csoda volt. Tehát tényleg, egyszerűen az életritmusom nem ilyen. Jó, tehát, hogy ne értsd félre, nem arrogancia, nem érdekelsz, hanem csak egyszerűen senkinek se válaszolok az e-mailjére. Ez kb. Olyan, mint ha fel akarsz hívni, az ugyanez a kategória. Jó, oké, rendben. Ezen viszont gondolkozhatunk, hogy ilyet, Ernő, hol vagy, hogy ilyet viszont csinálhatunk, hogyha, igen, hogyha esetleg neked van rá energiád, hogyha jönnek be kérdések, akkor a témáinkat néha afelé vezethetjük, nem? Tehát ezt viszont meg tudjuk csinálni, hogy ha, mit tudom én, tömören megfogalmazol egy kérdést, mit tudom én, egy bekezdésben, akkor ezt megpróbáljuk megválaszolni. És Ernőnek kellene, hogy írjál. Aminek neked pedig az e-mail címedet nem adjuk közé. Jó van, ezt majd kitaláljuk. Tehát ennek a rendszer, még nincs rá rendszer, de még gondolkozunk rajta. Tehát lesz egy e-mail cím, és... Ezt lehet? Oké. Akkor a vissza a valósághoz rendszert fogjuk használni. Oké, Ernő Kukac, visszavalósághoz.hu. Oké, az úgyis egy apologetika szolgálat, úgyhogy kutya kötelessége. Törődni veled. Oké, tehát csak nem akarom, hogy ez egy ilyen félreértést ébresszen benned. Nagyon szeretünk, hálásak vagyunk érted, de én személyesen e-mailben nem vagyok jó válaszoló. És két gondolatom van, ahogy Ernőt hallgattam. Az első a pozitív gondolkodás. Hányan gondolkoztok pozitívan? Hála Istennek, ti mind negatívan gondolkoztok. Így van, jól van. A második gondolat pedig egy kicsit furcsább kígyótojás. Kígyótojások. Amiknek az a lényege, hogy lerakod őket a homokba, és idővel kikelnek. Amikor leraktad őket, amikor szépen betemetted őket, akkor könnyű elfeledkezni róluk. Nem tűnnek veszélyesnek. De a megfelelő körülmények között egy nap kikelnek, és egy mérgező állat lesz belőle, aki megmar és bajt okoz. Ez egy igazából egy bibliai elv, de lehet, hogy nem csak bibliai, hanem egy szellemi elv, amely a gondolkodásunkra jellemző, akkor is, hogyha nem vagyunk hívők. Erről a két dologról szeretnék röviden beszélni, és aztán visszatérünk a kérdésekre. Jó? Az első gondolata az, hogy a pozitív gondolkodás mindenképpen hasznosabb, mint a negatív gondolkodás. Viszont nagyon fontos lenne definiálni, hogy mi is ez, és hogy van ennek igazából értelme. És a világi tanítás az, hogy semmi hasznunk nincs belőle, hogyha negatívumokra összpontosítunk. És hogy az emberi léleknek amúgy van egy természetes hajlama arra, hogy ha van előtte 10 kategória, 10 értékelhető jelenség, akkor abból előbb veszi észre azt, ami negatív, mint azt, ami pozitív. Állítólag 7-3 arányban vannak negatív gondolataink természetünknél fogva. Ami nem arról beszél, hogy a valóság tényei 7-3 arányban fenyegetőbbek, vagy 7-3 arányban nincs miért hálásnak lennünk, nincs miért pozitívan gondolkoznunk, hanem ez az emberi lélekről szól. Arról szól, hogy kiválogatjuk magunknak a környezetünkből azt, amitől félhetünk, ami miatt aggódhatunk, ami miatt panaszkodhatunk. Hogy természetileg hajlamosak vagyunk rá, hogy negatívan gondolkozzunk. És ennek a természeti hajlamnak ellenállni,
Ez azt gondolom, hogy értelmes dolognak tűnik, igaz? Tehát, hogy a másik, hogy a pozitív-negatív gondolkodásban ott van az a sejtés, az az üzenet, hogy én választok. Hogy van egy dolog, ami az, ami a pohár félig 50%-ban van vízzel töltve. Oké, és most próbálok úgy fogalmazni, hogy ne legyen benne. Tehát félig tele van, vagy félig üres. Igaz? Pozitív vagy negatív gondolkodás olybá tűnik, minthogyha arról szólna, hogy te egy semleges vagy adott előjelű dologgal kapcsolatban vagy a negatívabb, vagy a pozitívabb választást részesíted előnybe. És mennyivel örömtelibb napja van annak, akinek félig tele van a pohara, nem? Mint annak, akinek félig üres. Igaz? Oké. És aztán még mindig a természeti megközelítésről beszélek, arról a tanításról, amit sok helyen lehet hallani, hogy és lehet, hogy Péter, téged megkérlek mindjárt, hogy dobj meg nekem még néhány gondolatot arról, hogy az általánosan elfogadott tanítás a pozitív gondolkodásról mit mond. Mert tudom, hogy te egész jól képben vagy. Tessék? Átüblítettem az agyom. Oké. De az egyik, és először mondom a finomabb változatát, és aztán a szélsőséges változatát a pozitív gondolkodásnak. Az egyik az, hogy vagy egy élethelyzetben, amely nem semleges, hanem mondjuk azt, hogy tényleg baj van, van egy dráma, van egy probléma az életedben. És ez most nem arról szól, hogy neked félig üres a poharad, hanem arról van szó, hogy a pohár üres, és mindenkinek üres, és tényleg szükség lenne rá, hogy tele legyen. Tehát van egy igazi helyzet, egy igazi probléma. És a pozitív gondolkodásnak egy formája azt mondja, hogy oké, egy pillanatra ismerd fel a problémát, de utána gondolkodj felőle pozitívan. Keresd a lehetőségeket, keresd a megoldásokat, és ilyen módon közelebb kerülsz ahhoz, hogy ténylegesen megold a problémát. Igaz? A hangsúly azon van, hogy a problémát ne nézd túl sokáig, ne foglalkozz vele túl sokáig, és hogy keresd a megoldást. És ez szerintem teljesen helyén való. Viszont mi van akkor, ha nincs megoldás a problémára? A pozitív gondolkodásnak ez a válfaja ezen a ponton is előnyben részesíti azt, hogy ennek ellenére gondolkozunk pozitívan róla. Tehát ott van egy megoldhatatlannak látszó probléma, és a pozitív gondolkodás nem vitt közelebb egy megoldáshoz, se baj, gondolkozunk akkor is pozitívan. És létrehoz egyfajta mantrát, egyfajta önszuggesziót, amely azt mondja, hogy sose halunk meg. Sose halunk meg. Minden rendben lesz, sose halunk meg. Talán más, igen, de te biztos nem. Sose halunk meg. És most direkt mondok egy ilyen szélsőségeset, mert történetesen halálfélelmem van, ez a problémám. De nem baj, nem halok meg. Az negatív, hogy én meghalok. Tudod, és én pozitívan gondolkozom az életről. Én élni fogok, és ez is teljesen jó. És így történik meg az, hogy valaki ott haldoklik a halálos ágyán, és már az utolsó levegőt veszi, és a hozzátartozói azt mondják, hogy minden rendben lesz, Pista bácsi. Ezek az emberek vagy borzasztó nagy hittel bírnak, és óriási várakozásuk van arra, hogy egy csoda történik pillanatokon belül, de amúgy én azt mondanám, hogy Pista bácsi mindjárt meghal. És Pista bácsinak a halálra kellene készülnie, és nem az életre. Úgyhogy ennek a fajta pozitív gondolkodásnak az egyik ára az, hogy az életnek a legdurvább kategóriáival sose nézünk egy olyan módon szembe, amilyen módon kellene. A pozitív gondolkodásnak ez a válfaja tagadja a tragédiát.
tagadja az emberi elveszettséget. Nem tudom, hogy tagadja-e, de átugorja. Egy könnyed szökkenéssel megpróbál rajta felülkerekedni, akár azon az áron, hogy nem talált igazi és valódi megoldást, igazi és valódi választ. Nem tudom, hogy ez így korrekte. Ne beszélj nekem róla, mert még bevallom a véletembe. És Péter most azt mondta, ez valószínűleg nem volt rajta a felvétel, hogy ne beszélj nekem róla, mert még bevonzom az életembe. És akkor itt jönne a következő kategória. Ez már az extrémebb. Tehát az előző azért még mellőzi a természet feletti aspektus, de ez az utóbbi már nem. A pozitív gondolkodásnak létezik egy nagyon is spirituális formája, ahol az emberi gondolkodást egy olyan szintre emeljük, ahol úgymond teremtő ereje van. Nem tudom, hogy ezt ilyen szavakkal használják-e, de a lényeg az az, hogy a gondolataink valóságot teremtenek. Az is elképzelhető, hogy az emberiség összgondolkodása, kollektív tudata hozta létre azt a valóságot, amiben élünk. Ilyen módon az én gondolataim, a mi gondolataink külön-külön és egybe valóságteremtőek. Úgyhogy nagyon vigyázz, hogyan gondolkozol. És ezt mondta az előbb Péter, hogy ne beszélj róla, mert bevonzom. Ami valami olyasmit jelentene, hogy ha Péter elkezd a halálon gondolkozni, akkor az ő gondolatai teremtik meg a halált, nem általában, hanem talán az övét, az ő halálát. És aztán hoppá, meghal. Vonzás törvénye. A teremtő hit gondolata. Az a gondolat, amely elképzel valamit, elfogadja valósnak, és ez a meggyőződés az elképzelt dolog valóságáról létre is hozza azt. Ha nem is materializálja egy olyan módon, hogy van műanyag pohár, nem hiszek benne, nincs műanyag pohár, hiszek benne, van műanyag pohár. Tehát nem feltétlenül ilyen materializáló módon, de sokkal inkább ezen a terelgető módon. Nagyon nehéz lenne abban hinni, hogy a hitem képes materializálni dolgokat. Ugye ezt a hitet nem lehet túl sokáig életben tartani, nagy kudarctűrő képesség nélkül. Igaz, tehát gondolj bele, igazi profi pozitív gondolkodó vagyok, és tudod, és állandóan eltüntetek dolgokat, meg megjelenítek, és tudod, a harmadik hét után ez nagyon frusztráló lehet. De abban elég sokáig el lehet tengődni, hogy én csak terelem a dolgokat, kicsit tolom őket. Sikeres leszek az üzletben, tudod. És egyszer csak sikeres lettem az üzletben, bevonzottam. És ne felejts szavadat, Péter, csak egy kis kiegyensúlyozást hagyd tegyek ide. Igenis van jelentősége annak, hogy én miben hiszek. Tényleg van bizonyos módon nem teremtő, hanem valóságot változtató ereje a meggyőződéseimnek, de ez nem természet feletti jelenség, legalábbis nem alapszinten, hanem arról van szó, hogyha én hiszek abban, hogy a vállalkozásom sikeres lesz, akkor az a hitem, ha én egy józan ember vagyok, akkor a valóság tényein alapul. Akkor az a hit egy józan meggyőződés, egy üzleti célállítás, tervezés, végrehajtási modell, előző tapasztalatok feldolgozása, tanácsadáson, erőforrások beszerzésén, tevékenységeken keresztül, egy folyamatos célra törő, egyedi és mások bevonásával csoportos munkán keresztül létrejövő eredmény. A hitem létrehozott egy sikeres vállalkozást. De itt ők nem erre gondolnak, hanem arra gondolnak, hogy az emberi közvetlen beavatkozás határán túl egy természet feletti teremtő vonzó ereje van a hitemnek. És most mond Péter. Nem, nagyjából ezt akartam mondani, hogy ez a remény ez azért tud élni, hogy pusztán a gondolatainknak a pozitív, vizualizált jövőkép tényleg tereli arra a dolgokat, mert bizonyos síkon működik,
olyan módon, hogy a kategóriákat azon a halálnál, ami felett nekem uralmam van és nekem befolyásom van, azáltal, hogy egy jövőképet elképzelek, a tudatalattitól kezdve minden fókuszál arra, hogy én afelé haladjak, de végül is a cselekedeteken keresztül történik meg. És mivel ezen a halmazon, amire nekem hatásom van, ezen a halmazon ez működik, ezért nagyon könnyen elhiszik azt, hogy az élet minden területén működik, azokon is, ami nincs befolyásom. Oké. Okay. Legközelebb oda kell adnom a mikrofont Péternek. Gyorsan összefoglalom, tehát azt mondta Péter, hogy azért könnyű hinni abban, hogy a teremtő hit működik, mert miközben teremtő hitben hiszek, a befolyásom valódi körében tényleg végrehajtok olyan dolgokat, amik eredményre vezetnek. Így van egy korreláció a kettő között, van egy összefüggés, és bizony be tudom csapni magam ilyen módon, nagyon röviden összefoglalva. Oké. Miért kezdtem el erről beszélni? Azért, mert néha, amikor magunkat hallgatom, akkor úgy tűnhet, hogy mi is így gondolkozunk. Úgy tűnhet, hogy mi is vallásos pozitivisták vagyunk, ilyen pozitív gondolkodók. Ami valami olyasmit jelent, hogy van egy filozófiánk, van egy hitvilágunk, ami aranyos, ami a szereteten alapul, amiben van egy dög nagy Isten, akinek óriási hatalmat adtunk, hogy aztán a pozitív gondolkodásunkat vele, nem is tudom, vele indokoljuk. És ez tényleg így van. Azzal a különbséggel, hogy a bibliai pozitív gondolkodás egyetlen egy esetben mondja, hogy gondolkoz pozitívan. Illetve azt mondja, hogy gondolkoz pozitívan, de egyetlen egy okból mondja, hogy gondolkoz pozitívan, és ez az, hogy van rá okod. Oké? Ezt elmondom még egyszer. A bibliai pozitív gondolkodásnak az alapja az, hogy minden rendben van. Miért van minden rendben? Mert az a dög nagy Isten mindent rendbe rakott. Ennyi. Ha az a dög nagy Isten nem rakott volna mindent rendben, akkor figyelj, most nem viccelek, tehát ha kiveszed Istent és az ő ígéreteit az én kereszténységemből, akkor figyelj, én összeomlok. Figyelj, nem marad semmi. Érted? Semmi. Én annyit láttam, annyi kakát láttam, bocsánat, annyi gyarlóságot láttam, annyi, tudod, amikor az ember elkezd nem vak pozitív gondolkodni, hanem elkezd szembenézni a valóság tényeivel, mert azt mondja, hogy hiszem, hogy van rá igazi válasz, amikor nem kell menekülnöm a legrettenetesebb gondolatok elől, hanem megállhatok velük szembe, és azt mondhatom, hogy Uram, mi van? És van rá válasz, akkor olyan dolgokat látsz, és annyit, amennyit világi emberként Isten ismerete nélkül nemhogy nem bírtál volna elviselni, soha meg se nézted volna. Ugye te 2 hét ilyen őszintességgel és fölakasztod magad. De én biztos. Úgyhogy még egyszer mondom. A keresztény pozitív gondolkodásnak egyetlen egy alapja van, mégpedig az, hogy van egy Isten, aki ténylegesen létezik, aki kijelentette magát nekünk, azaz elmondta, hogy ő kicsoda, hogy mi kik vagyunk, és hogy mi a valóságunknak, az életünknek a rendje. És ígéreteket tett. Azaz biztosított minket egy csomó dolog felől, amely a mi személyes befolyásunk és hatalmunk körén túl van. Azokról a pontokról biztosított minket, ahol a természeti ember számára a rettegés és a félelem kezdődik. Mert igazából tudja, hogy oda már nem ér el a keze. Hazudhatja magának, hogy de elér, és majd azt is lerendezem, de nincs egyetlen valós tapasztalata sem arról, hogy ez tényleg így lenne. Úgyhogy ott kezdődik a rettegés. És Isten ezeket a területeket fette le az ígéreteivel.
Azt mondta, hogy én ott vagyok, rendben lesz. És mondok még valamit, olyan helyekre visz, csak úgy edzésképpen, ahova emlékszem 10 éves koromban, 20 éves koromban, fiatal felnőttként készülve az életre, azt mondtam, hogy remélem soha nem fogok eljutni, remélem még a közelébe se. Úgyhogy néha azt veszem észre, hogy ilyen helyekre járunk ki be. Lassan unottan. Miért? Mert van egy bazi nagy Isten, és több ezer ígérete van a számodra, amely igaz. És persze ezen a ponton jön megint elő az apologetika jelentősége. Honnan tudod, hogy van egy Isten? Na ez egy nagyon jó kérdés. Honnan tudod, hogy ígért neked? Na ez egy nagyon jó kérdés, mert ha józan ember vagy, és a tényeken alapuló, valóságon alapuló nyugalmat vársz magadnak, akkor Istennek léteznie kell, az ígéreteinek megbízhatónak kell lennie, az egésznek igazolhatónak, ellenőrizhetőnek, megismételhetőnek kell lennie. Mert ha nem az, akkor megint csak van egy pozitív gondolkodásod. Akkor az így néz ki, remélem van egy Isten, aki mindent rendbe rakott. És akkor ezt a remélemet, ezt ugorjuk, van egy Isten, aki mindent rendbe rakott, de közben tudom, hogy csak remélem, hogy van egy Isten, aki mindent rendbe rakott. És ugyanott vagyunk, ahol a világi pozitív gondolkodás van. Jó ez? Kérdés, hozzászólás? Kérlek, odaadjam a mikrofont? Nem baj, azért odaadom. Ne, odaadom, mert meg kell ismételnem. Na jó. Kikapcsolom, jó? Köszi. És még kapcsolódik is valamennyire, talán, meglátjuk, ha megtalálom. Miért mondta Jézus azt Péternek, hogy neked adom a mennyek országának kulcsait, és amit megkötsz a földön, mennyekben is kötve lészen, és amit megoldasz a földön, mennyekben is oldva lészen? Honnan ember meg volt tudni azt? Kérdezd meg Jézust. Te tudod a választ? Akkor visszaadom. Hát ne ilyeneket kérdezzetek, hát ez ki tudja erre a választ? Te tudod erre? Majd meghívjuk Pásztor Kendét. Jó? Más kérdés? Hát tényleg nem tudom. Igen? Adjam a mikrofont, hosszú lesz? Csak ez a félig üres a pohár. Nekem erről a szeretet hiánya, vagy a szeretet megérte, jutott az eszembe. Aha, Krisztián mondja. Hogy nekem azért el kellett volna kérned a mikrofont. Szóval azt mondta, hogy Krisztián, hogy ha tele vagyok szeretettel, akkor rendben vagyok, és nekem félig tele van a pohár. Ugye, ha viszont üres vagyok, ha szeretet hiányos állapotban vagyok, akkor a poharam mindig félig üres. Így van, és ez nagyon igaz. Ez nagyon igaz. Oké. Okay. Már tanulok belőle. Nem, ez most csak a saját, tehát én erre vonatkozólag még nem nagyon gondolkodtam, tehát ez csak a saját véleményem, semmiképpen se tanítás, hogy Péterre bízta gyakorlatilag az evangélium hirdetését a Jézus Krisztus. És az evangélium, az örömhír, az a kulcsa gyakorlatilag a mennynek és a pokolnak, mert ugye egy döntés az életünk, és ez sokakat felháborít. Tudod, hogy döntéskényszerben van minden egyes ember, aki él, hogy aki, azt mondta Jézus, hogy aki nincs velem, az ellenem van, aki velem nem gyűjt, az tékozol. És tudod, hogyha nem mellette döntesz, akkor sajnos arra helyre kerülsz, ami igazán a sátánnak lett készítve, és a bukott angyaloknak, az a hely, ahol Isten tevőlegesen nincs jelen.
Tehát az evangélium egy kulcs az élethez és a halálhoz, azt gondolom. Nem tudom, hogy ez mennyibe volt. Zoli ingatja a fejét. Ennyire tellett, bocsánat. Miért nem lehetett ezt csak úgy átugrani, ezt a kérdést? Miért kérdezi visszatérni? Mindig ezt nem értem. Majd még beszélünk ennél. Jó, akkor oké, tehát hogy miért mondta Jézus, hogy ami kötve lesz, amit megkötsz a földön, kötve lesz a mennyben, ami oldva lesz. Oké, a fogalmam sincs, viszont egy kis hermeneutika. Ami a szövegmagyarázat és az írás értelmezés tudománya és módszertana, ha lehet így mondani. Tehát valójában soha nem állítunk föl tant egyetlen egy igerészből. Soha nem vonunk le következtetést a Bibliának egyetlen szakaszából vagy verséből, hanem mindig az egészet nézzük egybe. Az egésznek kell egyben választ adnia és értelmesnek lennie. Amire ez az írásrész utal, és ami miatt ezt sokszor megkérdezzük, ugye, mert úgy tűnik, hogy arra utal, hogy Péternek, illetve a tanítványoknak végleges hatalmat és tekintélyt adott Isten, olyan hatalmat és olyan tekintélyt, oldásra és kötésre, amiről a Biblia sehol máshol nem ír. Úgyhogy lehet, hogy ez egy olyan apró betűs rész, ami mindent megváltoztat, csak megfelelően meg kell értenünk. Na, ezt nem csináljuk. Hanem, hogyha van egy rész, amely nincs összhangban a többivel, ami elsőre nem magyarázható úgy, hogy beleilljen a teljes kijelentésbe, akkor nem a teljes kijelentést dobjuk el, hanem azt a verset tesszük fel egy olyan polcra, ahol majd utána nézünk, ahol egy mélyebb írás magyarázat, akár az eredeti szövegnek a vizsgálata, egy szótanulmány, egy kortanulmány, ugye, kiknek mondta ezt, milyen szokások voltak akkor, milyen kulturális jelentősége lehetett ennek a mondatnak, milyen céllal mondta. Tehát gyakorlatilag egy mélyebb elemzésnek alávetni, és akkor rájöhetünk arra a válaszra, mert azt kérdezted, miért mondta ezt Jézus neki? És ugye itt is van egy nagyon fontos dolog, hogy ugye ez hol hangzik el? Máté 16-ban, oké. Máté evangéliuma egy történelmi könyv. Az írásmagyarázatnak egy másik fontos szabálya, hogy történelmi könyvből nem vonunk le tant. A történelmi könyvek leírják azt, ami történt. Ez nem jelenti azt, hogy nincs benne igazság, ez nem jelenti azt, hogy nincsenek benne tanok alkalmazva, vagy akár tanítva, de kockázatos, úgymond veszélyes önmagában egy történelmi könyv alapján tant felállítani, mert a történelmi könyv azt mondja el, hogy abban az időpillanatban ez az ember azzal az emberrel ezt csinálta. Ez nem jelenti azt, ez egy elhamarkodott következtetés lenne, hogy ezért minden olyan ember, minden amolyan emberrel mindig ezt fogja, vagy ezt kellene csinálnia. Ez egyszerűen nem igaz. Úgyhogy történelmi könyvből nem vonunk le tant. Ugyanakkor a levelek, illetve a nem történelmi könyvek, illetve az ezekben lévő tanok összhangja bizony létrehoztant, és felismerhetjük a történelmi könyvekben is. Oké. Úgyhogy, ha szeretnéd tudni erre a kérdésre a választ, akkor tanulmányozz. Értem, baromi kényelmes, és ezt most nem neked mondom, Zoli, hanem így mindannyiunknak, baromi kényelmes, kész válaszokkal etetni a lelkünket, de ugyanakkor ez egy nagyon gyenge módja a hit építésének. Mert mindjárt adom a szót, Mami. Tudtam, hogy valaki tudni fogja a választ. De amit most mondani próbálok, az az, hogy az egyéni tanulmányozás az, amikor a Biblia, illetve Isten maga ad neked meggyőződést valami kapcsán az, ami igazi hitet jelent. Minden másnál ott van az a nagyon is valós fenyegetés, hogy csak elhitted valakinek.
Okay? És ez életveszélyes. Még akkor is, hogyha annak a valakinek mindig igaza volt. Mert a te hited akkor sem ment túl azon a szinten, hogy csak valakinek a hitéből élsz, valakinek a hitét átvetted. Úgyhogy Isten, ahogy növekszel az ő megismerésében, és ahogy növekszel a hívő életedben, úgy várhatóan kihívások elé fog állítani. Lehet, hogy holnap be fog csöngetni hozzád egy Jehova tanúja, és 3 órát fog veled beszélgetni arról, hogy Jézus nem Isten. Össze fogsz futni egy törvénykező gyülekezettel, ahol megmondják neked, hogy ha bűn van az életedben, akkor elvesztetted az üdvösségedet. Ahol megmondják, hogy ha nem produkálsz bizonyos lelki ajándékokat folyamatosan és parancsra, akkor nincs benned a Szent Szellem. Vagy mit tudom én, tehát nem tudom. Olyan dolgokat, amiket nem olvastál a Bibliában, amikről úgy érzed, hogy nem úgy vannak, de valaki mégis nagyon határozottan állítja, hogy az úgy van. És hogy fogsz ebből kikeveredni? Úgyhogy vissza kell menned a Bibliához, és egy saját meggyőződésre kell, hogy juss. És ez fáradtságos. És ez egy felelős dolog. Mert te fogod eldönteni, hogy mit hiszel, és mit nem. De ezt megint nem egyedül kell csinálnod. Ugye használhatod a tanítást, amit kaptál, a tanítás alapján mehetsz a Bibliához, a Bibliát hasogatod, most már szoftverek vannak, visszamehetsz a héberhez, a görökhöz, ahova csak akarsz, úgy értem, csinálhatsz szótanulmányt, kikeres konkordancia, kikeresheted az összes helyet a Bibliában, ahol ugyanazt a szót vagy azt a szöveg összefüggést használja, megnézheted, hogy ott mit jelent a Biblia, maga hogyan definiálja azt a kifejezést, hogyan használja, jegyzetelhetsz, fölállíthatsz tanvariációkat, aztán mérlegelheted, hogy melyik a jobb, és a végén egy olyan elvetemült dolgot is csinálhatsz, hogy imádkozol. Ugyanem, hogy ugyanezt Isten előtt csinálod, hogy fogod magad, és azt mondod, hogy Uram, ezt te írtad, ha jól tudom, ha? Lennél szíves megjegyzéseket és magyarázatot hozzáfűzni? És ő készségesen megteszi. Ugye te egyszer csak ránézel, eszedbe jut egy ige, hogy jutott ez eszembe, odalapozol, és tökéletesen élik hozzá, az ottani szövegkörnyezet értelmezi ezt a helyzetet, és egyszer csak az agyadban megjelenik egy felismerés, ami azelőtt nem volt ott, leellenőrzöd és helyes, és azt mondod, atya világ, jutottam valamire, és a legámulatban egy több ilyenkor, hogy elmész este istentiszteletre, és pásztor Kende elprédikálja pont azt, a tanulmányozást, pont azt a felismerést, amire te jutottál előző éjjel a saját tanulmányozásodban, és akkor azt mondod, hogy hoppá, ez jó, hoppá, ez jó. És persze, jó, és oké, rendben. Mami, kérlek, adom a mikrofont, mert dörzsölt vagyok, nem? Ez megint csak egy saját vélemény. Vagy így átnéztem a Máté 16-ot, és ahogy mondtad, átolvastam, és mielőtt Jézus mondja ezt, hogy Péternek, hogy ki vagy, mi vagy, azt kérdezi, hogy kinek mondtatok engem, és Péter válaszolja, hogy te vagy Krisztus, az élő Isten fia. És szerintem itt Jézus csak őt felépíti, mert hogy utána Péter rögtön mondja Jézusnak, hogy tehát Jézus megparancsol a tanítványoknak, hogy senki sem mondja, hogy ő Krisztus, és ettől fogva kezdik kijelenteni a tanítványaiknak, hogy neki Jeruzsálemben meg kell halnia, meg hogy mi történik velük. És Péter abban a pillanatban oda megy, és azt mondja, hogy ez nem történhet meg veled. És Jézus mondja, hogy távozz tőlem. Tehát egyrészt Jézus látta, hogy mi fog történni előre, hogy Péter nagy mellénnyel mit fog mondani, de fel kellett előtte építenie. A másik dolog, meg Jézus azt is látta, hogy Péter meg fogja őt tagadni. És abból, hogy ő 3-szor megtagadja, azért nehéz visszaállni, hogy utána abcselbe ő kiálljon és elmondja az evangéliumot. És én hiszem, hogy a Szent Szellem eszébe juttatta Péternek Jézus szavait, hogy hé, én rád építem, tehát neked adtam a mennyek kulcsait, és hogy menj ki bátran is hirdesd az evangéliumot a bukásod ellenére. Én ezt a vonzás törvénye kérdést nem engedném még el, mert ez egy nagyon érdekes dolog, ugyanis
most az én gondolataim hatnak és működnek, vagy Isten gondolatai hatnak és működnek. 3 évvel ezelőtt hallottam egy hangot a fejemben, enyhén skizofén vagyok, de ez nem zavarjon titeket, és hallottam egy hangot a fejemben, hogy dolgoztunk a feleségemmel, és azt a hangot hallottam, hogy lesz egy irodád. És másfél hónap múlva tök ingyen a Király utcában lett egy irodám. Aztán rá fél évre hallottam egy hangot a fejemben, és meg kellett kérdeznem a feleségemet, hogy ha nagyon szegény leszek, akkor is? Akkor is, és minden nap étterembe jártunk. Akkor is? És azt mondta, hogy hosszú gondolkodás után, hogy akkor is. Eltelt 3 hét, és olyan szegények lettünk, hogy én még olyat nem láttam. Tehát elképzelni nem tudtam, hogy ilyen szegénység van. És aztán most tavaly ősszel megint hallottam egy hangot a fejemben, hogy pont annyi pénzed lesz, hogy elkezd. És pont annyi pénzem volt, hogy elkezdjem, se több, se kevesebb. És most megint hallottam egy hangot a fejemben, hogy annyi pénzzel leszel megpróbálva, hogy eddig a szegénységgel lettél megpróbálva, most meg a másik oldala leszel megpróbálva. És akkor most a kérdés az az, hogy most skizofrén vagyok és hangokat hallok a fejemben, vagy Isten szól hozzám. És az én teremtő erőm ez, és ez az én teremtő erőm, vagy az én készséggel való elfogadásom és alázatom Isten felé, hogy Uram, az lesz, amit Te akarsz. Jól van. Mi? Hogy? Igen, kezd elfajulni. Szóval, hogy a kérdés az az, hogy skizofrén vagy-e? Hát nem tudom, te tudod. Tényleg működhet így Isten az életemben? Hát te mondd meg nekünk, igen? Nem? Hát, figyelj, oké. Rendben. A kérdés így hangzik. Ki szól? Ki szól? Ugye? Én úgy tudom, hogy a játéknak 3 résztvevője van. Van több? Én 3 résztvevőről tudok. Az első én vagyok. Úgy értem, ez tök valós. Én gondolok dolgokat. Én gondoltam már azt, hogy gazdag leszek, gondoltam azt, hogy szegény leszek, gondoltam azt, hogy meghalok, meg azt is, hogy élni fogok. Mindenfélét gondolok. Ez egyik résztvevő. A második résztvevő az Isten. Isten szól. Úgy értem, a Biblia tele van vele. Isten szól személyesen, szól angyalon keresztül, de hozzánk most már személyesen szól, mert ugye az új szövetségi hívőben ott van a Szent Szellem. És egyenesen szól hozzánk, kijelenti a titkait, értelmezi az írást, vigasztal, bátorít. Igenis szól hozzád. Ugyanakkor itt zárójelbe kell tennem, hogy talán mindannyiunknak egyéni felelőssége megtanulni Isten hangját. Mert olyan ez, mint Dávid a paritjájával. Isten megtanította Dávidnak a módot, ahogyan győzelmet szerez rajta keresztül. Ezt neki tanította. Az Dávid útja volt. Én fogok 5 követ, meg egy paritját, kimegyek vele az ellenség ellen, és mit csinál, mi történik? Levágnak, és kész. Ennyi. Miért? Mert nekem ezt nem tanította. Tehát ez nem egy univerzális út, hanem valamit elrontottam? Mindenre nem van. Ez nem egy univerzális út, hanem Dávidé. Ugyanígy fölteheted a kérdést, hogy hogyan szól hozzám Isten? És akkor tudod, 5 kő és paritja. És ez nem igaz, mert lehet, hogy neked 5 kő, valaki másnak meg, tudod. Tehát, hogy meg lehet neked a személyes járásod Istennel, a személyes kapcsolatod vele, ahol nektek van egy nyelvetek, amely nem mond ellent a Bibliával, amely ezen alapszik, de én nem tudnám átvenni, mert az csak neked működik. És lehetnek ezek aztán hasonlóak? Persze, mert emberek vagyunk, igen. De arra neked kell eljutnod, hogy ez a hang, tehát neked kell eljutnod egy személyes Isten előtti meggyőződésre arról, hogy ez a hang Isten volt. Én szerintem ez csak próbálgatáson és gyakorláson keresztül megy. Ugye, ahogy Gedeon csinálta, Isten elhívta őt, és Gedeon próbára tette Istent. 2-szer is próbára tette.
És aztán Isten, tudod, dolgozott, elvette az erejét, mindent, és utána mégis csodát tett rajta keresztül. Nyilvánvalóan, tehát Isten mondta is, hogy ő lesz, aztán úgy is történt, hogy az csak isteni módon történhetett, és a Gedeon valószínűleg ebből tanult valamit. És legközelebb, amikor Isten elhívta, akkor valószínűleg újra végigjátszott ezt az egészet, de már ott volt az emléke, hogy igen, ez a fajta hang, ez Istené. Mert egy bizonyított modellem van már róla, hogy Isten ugyanezen a hangon szólt, és akkor bebizonyította, hogy ő volt. Hányszor kell egy ilyen hangot bebizonyítania Istennek, hogy utána vakon hihes neki? Tehát, hogy Isten azt mondja, hogy ugorj, és már tyú, beugrasz is. Hát szerintem nekem kellene egy pár alkalom. Tehát, mert azt gondolom, hogy létezik hit, és létezik merészség. Oké? Létezik hit, és létezik Isten kísértés. Mert a hit nem azzal kezdődik, mint ugye a teremtő hit elképzelése, hogy én hiszek valamiben, és az létrehozza, hanem úgy van, hogy Isten mondott valamit, Isten létrehozott valamit, elmondja nekem, és én hiszek benne. Azaz elfogadom valósnak. De ha Isten esetleg nem szólt, akkor baj van. Szoktam ezt játszani a gyerekeimmel. Fölrakom őket az emeletes ágyra, és ugorj, és elkapom. És fölrakom a székre, ugorj, és elkapom. Fölrakom az asztalra, ugorj, és elkapom. És ezt nagyon szeretik, ezt a játékot. Aztán fölállt a gyerek a székre, én nem néztem oda, nem mondtam, hogy ugorj, ő ugrott, és nem kaptam el. Értitek a jelentőségét? Ha a fiam esetleg ebből azt tanulta volna meg, hogy én minden magas helyről leléphetek, és repülök, és lágyan érek földet, akkor tévedésben élt a fiam, igaz? Mert nem ez történik, hanem az történik, hogy apa mondta, hogy ugorj, ő hitt benne, hogy én mondtam, hogy el fogom kapni, ez tényleg úgy volt, ő ugrik, én elkapom és leteszem. De ha engem kiveszel a képből, akkor szegény csak orra esik, igaz? Na most ugyanez meg történhet velünk hívőkkel is, hogy hallottam egy hangot. És fél órával később a vérző orromat törölgetem. Úgyhogy azt mondom ezzel, hogy ne kövesd Isten vezetését? Nem. Azt mondom, hogy győződj meg róla. Hogy minden, ami hitből nincsen, az bűn. Tehát minden, ami nem egy Isten előtti meggyőződés, az vagy Isten kísértés, vagy merészség. Ezt a szót használtam? Mindjárt vége az alkalomnak. A harmadik résztvevő pedig a feleséged, igen. Nem, négy résztvevő van, akkor rosszul mondtam. Tényleg. Mert a harmadik résztvevők azok a többi ember. Most a fejedben a többi ember nem szól, vagy legalábbis nem tudom, hogy tud-e szólni. Azt hiszem nem. Ha van is az emberi léleknek ilyen telepatikus, meg ilyen képessége, én szerintem az átokkal, a bűnbeeséssel le lett halkítva, le lett állítva. Tehát szerintem alapból nem kell hétköznapi rutin szinten arra számítanunk, hogy valaki telepátiával nyomja az agyadat. Bár vannak ilyen, tehát én beszéltem, sőt, tanítottak olyan tárgyalás technikát, hogy ott tárgyalsz a másikkal szemben, és tudod, mosolyogsz, és belül pedig üvöltöd felé azt, amit szeretnél. Vedd meg a terméken, vedd meg! És belül üvölt, vedd meg. És arra számítanak, hogy ebből átmegy valami, és tudod, és tényleg hatok rá. Én azt hiszem, hogy erre nem. Tehát, hogy ez nem. Ezzel nem kalkulálunk. Negyedik résztvevő csapat az ördög. Tehát angyalok, valódi szabad akarattal, valódi tekintéllyel ebben a világban, és valódi képességgel arra, hogy gondolatokat, érzéseket vetítsenek ki. Tehát, tehát érzékeljük őket tehát egy más módon, mint ahogy fizikailag érzékelünk, de az érzékelés valódi. Valódi benyomásokat, érzéseket, gondolatokat hozhatnak létre bennünk, és ezeket legtöbbször álcázzák, vagy a saját gondolatunkként, vagy Isten gondolataként. És ezt kell megtanulni kiszűrni.
Ezt kell megtanulni kiszűrni. Úgyhogy amikor hangokat hallok, az első, hogy elmegyek orvoshoz. Nem, az első, hogy összevetem a Bibliával. Tehát alapvetően nem nagyon izgat, hogy történik valami természet feletti. Alapvetően nem lepődök meg, hanem csak azt kérdezem, hogy hova vezet ez a hang. Hova vezet? Ez egy dolog. Nem azt kérdezem, hogy honnan jött, hanem hogy hova visz. Ez a legfő. Hova visz? És ha olyan helyre visz, ami nincs összhangban azzal, amit Isten tanított, akkor nagyon-nagyon óvatosan bánok vele. És amúgy pedig abszolút cél, tehát teljes egészében cél eljutni Istennel egy olyan szintre, hogy ő a szemével vezetni tudjon téged, a gondolatával vezetni tudjon téged. Én erre vágyom, és szeretnék egy ilyen érzékenységet. Csak nem akarom átugrani a megpróbálását, a megpróbáltságát ennek a dolognak. De hányszor, most, és azt hiszem, Isten most valami ilyesmit tanít nekem, szól dolgokért, olyan dolgokért, amiket rövid időn belül látok bekövetkezni. És összekapcsolom. Nem tudom, hogyan ellenőrizhetném, hogy nem egy démon játszik-e velem. Erre most még nincs ötletem. De ezt a fajta hangot kezdem hallani, és az van, hogy egyelőre még csak úgy hallom, hogy utólag. Tehát jön a gondolat, nem tudatosodik, hogy jött a gondolat, 2 perc múlva megtörténik, 1 óra múlva, 1 nap múlva megtörténik, és akkor azonnal visszacsatolás, hogy oké, én ezt hallottam előtte. Abban a pillanatban, hogy hallom most, abban a pillanatban el tudom kezdeni tesztelni. Akkor szabhatok további feltételeket, amik így az isteni kategóriában vannak, és nem befolyásolhatóak démoni szinten. És akkor onnantól el tudom kezdeni letesztelni a hangot, még nem tartok ott. Még csak az utólag való felismerés jön. A kígyó tojásokról muszáj beszélnem egy picit. Adtok nekem még 5 percet, 10-et, jó? Csak mert ez annyira ideillik. A kígyó tojás egy olyan negatív gondolat, amelyet nem bántál el. A kereszténységnek része, egyik alapvető eleme az, hogy uralkodsz a gondolataidon, hogy olyan gondolatoknak adsz tekintélyt a szívedben, amelyek összhangban vannak a Bibliával. Nem hagyhatsz a lelkedben tekintéllyel olyan gondolatot, amit nem ítéltél meg. Ha nincs elég bölcsességed rá, akkor legfeljebb azt az ítéletet hozhatod, hogy nem tudom, és megfosztod a tekintélyétől, megfosztod a hatalmától a gondolatot, és elteszed későbbi vizsgálatra. De nem hagyhatsz ott olyan gondolatot, aminek előjele van, és nincs összhangban a Bibliával. A kígyó tojások olyan gondolatok, amelyek pusztítóak, rombolóak, és úgy hagytad ott a lelkedben őket, hogy nem bántál el velük. És a mai világ, oké, és az egyik legsúlyosabb terület, ahol ez a gondolati hiba, fegyelmezetlenség pusztít, azok a kapcsolatok. Oké, valaki mondott valami sértőt a feleségedre. És csak úgy befogadtad, nem volt időd foglalkozni vele, volt ott egy emlék, ami még igazolni is látszott, és aztán elsiklottál fölötte. De közben az a gondolat, az ott megfogant. A feleségem ... És aztán megfeledkezel róla, és az a tojás elültetődött oda úgy, hogy nem bántál el vele. És ezek többnyire nem véletlenül kerülnek oda a lelkedbe. Tehát nyilván a mi természetünk is hajlamos kritikusnak, bírálónak, rágalmazónak, vádlónak lenni, de démoni stratégiáknak része ez. Tehát ha valamilyen kapcsolatot tönkre kell tenni, ha valamilyen munkahelyi vagy szervezeti csoportot meg kell osztani, akár egy gyülekezetet meg kell gyengíteni, akkor az egyik módszer,
a frontális támadás helyett a kígyótojások elültetése, és a kígyótojások melengetése. Van egy sértés, mit tudom én, egyszer nem köszöntem neked az eredményes élettalálkozón, átnéztem rajtad, jön a gondolat, hogy a Sanyi egy ilyen felszínes fickó, aki nem foglalkozik az emberekkel, és téged meg különösen nem bír. És tudod, de az úgy ott van, tudod, tehát úgy igazán nincs. És akkor gyakorlatilag a módszer az, hogy ehhez mindig hozzáadunk egy kicsit. Egy picit mindig hozzáteszünk. És ez a kígyó tojás szép lassan megérik, és egy olyan csendes meggyőződéssé válik, amely aztán elpusztítja a kapcsolatunkat. Vagy a miénket személyesen, vagy téged elvisz az eredményes élet találkozóról, tudod, egy ponton betelik a pohár, és többet nem jössz, és közben semmi nem történt. Tehát közben csak agyhalott voltam, és a széken is átestem volna, nem csak rajtad néztem volna át. És tehát tényleg semmi nem történt, hanem egy démoni stratégiának estünk áldozatul. Úgyhogy mi a tanács? Ne hagyj az elmédben gondolatot, amivel nem bántál el. Ha jön valami, aminek előjele van, akkor azzal bánnod kell. Hogyan bánsz vele? Döntést hozol felőle. Előveszed, és azt mondod, hogy én nem gondolom így. Hallottam ezt, átment az agyamon a gondolat, de ez nem az én gondolatom. Én nem értek ezzel egyet, vagy én nem tudom, hogy mi ez, úgyhogy nem adok neki tekintélyt. És így rakod el, és akkor nincs hatalma. Akkor megvédted a lelkedet attól a pusztítástól, amit elvégezhet. Ha újra jön, újra megítéled. A lényeg, hogy te hozol egy ítéletet a gondolatok felett, és csak úgy engeded be őket az elmédbe, a lelkedbe. Oké, rendben van ez így. Borzasztó fontos. A dolog úgy néz ki, hogy egy kapcsolatban például, tehát tudod, eldöntöd, hogy te... Mit gondoltak a válásról? Hogyan történhet meg, hogy egy házas pár együtt marad? Hát úgyhogy klassz pasi a pasi, és klassz csaj a csaj, és élvezik az életet egész életükben, és boldogan halnak meg együtt, ahogyan boldogan is házasodtak össze. Hát ez utópia. Én szerintem férfi és nő csak egyetlen egy módon maradhat együtt, hogyha megmakacsolták magukat, hogy nem fognak elválni. Egyetlen egy módon maradhatnak együtt, hogyha feltétel nélküli, hangsúlyozom, feltétel nélküli elkötelezettségük van a hűségre. És még tovább megyek, nem az egymás iránti hűségre, hanem az Isten iránti hűségre. Isten előtt esküdtünk meg arra, hogy amíg a halál el nem választ, addig együtt maradunk. Most, ez ilyen nagyon félelmetesnek tűnik, ugye úgy értem, akkor a másik kinyírhat, feldarabolhat, és te akkor is maradsz? Nem. Ez nem is arról szól. Az eskü, amit Isten előtt tettem, vagy tettél, az szól a másikról. Az rólad szól is Istenről. És pont. És a másik nincs benne tényezőként. Miért vonnám bele? Hogyan válik aztán el mégiscsak valaki, hogy ettől az elkötelezettségétől a körülmények megfelelő hatása alatt mégiscsak elpártol, és beenged egy gondolatot. Beenged egy ilyen gondolatot, hogy mennyivel jobb lenne, ha. És azelőtt nem így gondolkozott, azelőtt azt mondta, hogy nincs ilyen gondolatom. Nincs olyan alternatíva, hogy mi nem vagyunk együtt. Nincs olyan gondolatmenet, amely úgy folytatódna, hogy mi nem vagyunk együtt. És a gondolkodásában minden olyan gondolat, ami ebbe az irányba jött, dogmatikus, kategorikus, megfontolás nélkül elutasítással találkozott. Miért? Mert mielőtt megesküdött, átgondolta ezt az egészet. És Isten előtt teljes felelősséggel
hozott egy döntést. Most az életünkben rengeteg ilyen kategória van, amit így kezelhetünk, nem? Tehát rengeteg. A hitem Istenbe, a munkához való viszonyom, a szenvedés felüli bizonyosság, hogy jönni fog. Ezer dolog. A kígyótojások, azok ütik be az első éket abba a meggyőződésbe, amit Istentől kaptál, és védi az életedet. És ahogy szép lassan felnövekszik, úgy teret szerez magának, és megbontja ezt az egységet. Jó, ha észreveszel egy kígyótojást, akkor véged van, ennyi? Nem, dehogy is. Hát ahogy észrevetted, csak bánj el vele, ítéld meg. Most nyilván, ha már egy jó ideje ott van, akkor sokszor meg kell ítélni, mert ha egy ideje ott van egy gondolat, akkor ez már befészkelte magát, már egy csendes szokássá vált, és nem lehet egyszerűen megszabadulni tőle. De ha meghoztad a döntést, hogy mit gondolsz felőle, akkor akárhányszor csak felmerül a tudatodba, csak mondd ki felette az ítéletet, és el fogja veszíteni az erejét. Hát, azt hiszem már ennyi. És zárjuk be egy imával. Mennyei Atyánk, csak kérünk téged, hogy adj nekünk pozitív gondolkodás helyett hitet, amely a legpozitívabb gondolkodás, amely csak létezik. Megalapozott bizalom, a valósággal bátran szembenéző meggyőződések. És kérünk, hogy segíts elbánni a kígyótojásokkal, azokkal a gondolatokkal, amelyek aláaknázzák a meggyőződéseinket. Nem a vak hitünket, nem a naív ragaszkodásainkat, hanem a megalapozott, kétségtelen bizonyosságainkat te előtted. És hogyha úgy vagy itt, vagy úgy hallgatod ezt a felvételt, nézed a videót, hogy még sohasem kötöttél békét Istennel, akkor tedd meg most. Ő szeret téged, mindent odaadott, érted és neked. Csak el kell őt fogadnod, mint a személyes megváltódat. Egy egyszerű ima valahogy így hangzik, elfogadlak Jézus, mint a megváltóm. Adj nekem örök életet, bocsáss meg a bűneimet, és vezess engem az életben. Nevelj fel engem az élet felnőtt korra, a te teljességedet elérő nagykorúságra. Jézus Krisztus nevében imádkoztunk. Amen. Amen. Köszönöm a figyelmeteket, és hát egy pár kérdés elhangzott, de aztán úgy igazán nem maradt rá idő, hogy visszadobjam a labdát. Ha jövő héten a kérdéseddel kezded, akkor arról fogunk beszélni. Jó? Hogyha marad benned beszorult, meg nem válaszolt kérdés. Sziasztok, el vagyunk bocsájtva.